Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mit lehet róla tudni, hogy van ő ebben a nagy kalváriában, amit most a körülöttünk lévő energiák okoznak, ezt hogyan veszi. Ugyanis egyik nap az olyan energia van, hogy gondolkodjál ésszel, racionálisan, a másik nap meg az érzelmek tombolnak, és hát ezt igazából nagyon nehéz lekövetni emberi szinten, de megnézzük, hogy ő ezt hogyan boldogul ezzel, úgyhogy a kérdésünk az, hogy mit lehet tudni erről a szeretett kedvesről. Mi van most vele? Mi van most ezzel a szeretett személlyel? Mi van most vele? Két lehetőség van itt az özvegyasszony vonatkozásában, tehát lehet ő egy olyan személy, aki nem az, aki a szívének kedves, de lehet az is, aki a szívének kedves személy, csak mondjuk idősebb, érettebb, bölcsebb nála. Tehát ez a két variáció van. És akkor mondom azt, hogy amikor az a helyzet, hogy ez az özvegyasszony jelölő személy nem ugyanaz, mint ez a szívének kedves személy, akkor ő nagyon sokat gondolkodik és mérlegel azzal kapcsolatosan, hogy mit évő legyen, melyik őjükre helyezze a fókuszát, melyik őjükre figyeljen jobban, vagy melyik őjük felé irányítsa a saját életét, a gondolatait, az érzéseit és minden mást. Itt most úgy tűnik, hogy sokkal nagyobb teret kap az életében, a gondolataiban ez a szeretett nő, mint az a másik. És hogyha ez ugyanaz a személy, csak mondjuk ez a szívének kedves személy az kicsit bölcsebb és érettebb, akkor pedig pontosan egy olyan dilemmával küzd, ami gondolataiban állandóan ez jelenik meg, hogyha idősebb, akkor mit kezdjek azzal, hogy idősebb, meg hogy hogyan tudja elfogadni, illetve ha nem csak idősebb, hanem bölcsebb is, akkor pedig a férfiúi egójának, hát most éppen férfiúról beszélek, de nőnél is lehet, tehát ott az egójának kell úgymond alázatot tanúsítani, hogy elismerem, hogy a másik személy bölcsebb, és itt megint csak azt mondom, hogy az érzelmek itt sokkal erősebbek, és még az ego harc az már kezd alul maradni ezen a küzdelmen, mert ugye arányaiban, súlyaiban ez látszik. Tehát ott ez a különbség, bármelyik variáció is érvényes a te esetedben. Lehetséges, hogy például amikor ez egy másik személyt jelöl, mint itt a szerelmes nő, akkor az a személy vagy bölcsebb, vagy ő bölcsebbnek gondolja, mint ezt, és mint egyfajta tanácsadóra tekint rá, mint aki meghatározza az életét, meghatározta eddig az életét, vagy legalábbis nagyon is figyelembe vette az ő gondolatait, vagy az ő tanácsait, és most pontosan ezért gondolkodik ilyen sokat, mert ezek a tanácsok most ellentétesek az ő szíve vágyával. Na megnézzük akkor, hogy mit tudhatunk meg itt az özvegyasszonyról, mit tudhatunk meg. Ha ez utóbbi eset van, amiről most beszéltem, tehát hogy most ellentétes az, amit ő eddig neki mondott, és hogy ugye különbözik a két személy, akkor azt érzi, hogy itt nagyon más az, amit tapasztalt, más az, amit ő hitt, például kapcsolatokról, vagy amit ez a nő számára mondott kapcsolatokról, együttélési módokról, szabályokról, tehát, hogy itt az ütközik az ő gondolataiban,
azzal, amire ő vágyik. Na megnézzük még itt a szerencsétlenséget, hogy miért van itt ez a nagy szenvedély. Mert hogy ő benne hatalmas változást okozott. Ez iránt a személy iránt érez. Hatalmas belső, lelki és mindenféle belső átalakuláson ment keresztül, azáltal, hogy ezt a szenvedélyt ő megtapasztalta. Ez egy őrült nagy szenvedélyt jelent itt jelen esetben, érzelmekkel párosulva, tehát nem csak a testi vágyaknak a megélésére vonatkozik itt, hanem arra is, hogy érzésileg is ott van, tehát azért a szívének kedves személyről van szó, mert hogy testileg, lelkileg mindenféleképpen ő az, akire vágyik, és ez benne egy hatalmas változást okozott, és pontosan ez a nagy változásnak az eredménye az, hogy ő megkérdőjelezi, ha ez egy másik személy, akkor megkérdőjelezi annak a tanácsait, az eddigi tanácsait, hogy azok jelen esetben érvényesek-e. Illetve, ha ugyanarról a személyről van szó, akkor a problémát az okozza, hogy próbálja elképzelni, hogy hogyan tudnak ők együtt élni, hogyan tudják ők a kapcsolatukat fenntartani, hogyha ez a helyzet, hogy korkülönbség, vagy bölcsességbeli különbség, tehát hogy itt pedig akkor az a problémája, de ez még mindig az egóharc, de itt, mint ahogy az előbb mondtam, ő neki alázatot kell tanúsítania, és azt kell megtapasztalnia, már csak az egy lépés hiányzik, hogy ő megkapja ezt, amire vágyik, hiszen látjuk, hogy itt 3 áll az 1-jel szembe, tehát már csak egy kis aprócska változás hiányzik ahhoz, hogy megkapja azt, amire nagyon vágyik. Na megnézzük, hogy te vagy-e ez a személy. Ez a kérdés most majd, hogy akkor mit gondol ez a szeretett kedves a nézővel kapcsolatosan, mit gondol vele kapcsolatosak-e ezek a gondolatok, tehát mit gondol ez a szeretett kedves a nézőről, hogyan gondol rá, ha rágondol, hogyan gondol rá, ha rágondol, milyen gondolatai vannak. Hát kétségtelen, hogy nagyon-nagyon nagy hatással vagy rá, belebetegszik abba a mély lelki átalakulásba, illetve ha van neki kapcsolata, akkor annak a kapcsolatnak a lezárásába, átalakításába, tehát ez így teljesen maga alá gyűri, és tulajdonképpen, ja igen, ezt szerettem volna mondani, hogy most azzal, hogy április 26-án belépett az ikrek jegyébe az Uránusz, az 1972-től születettek, 72, 73, 74, az ő esetükben pontosan szembe kerül ez a ikrek jegyében járó Uránusz a születési képletüknek a Neptunuszával. És ez a Uránusz-Neptunusz szembenállás, ez azt eredményezi, hogy el kell kezdeni belső munkát végezni. Ez ilyen kényszerítő energia, és ezért jönnek az életünkbe különböző eddig nem tapasztalt történések, hogy rákényszerítsenek, rávegyenek bennünket először szép szóval, könnyen, és aztán majd később kényszerítő erővel, hogy végezzünk belső munkát is. Ez nagyon különböző. Az én esetemben ez konkrétan úgy volt, hogy elvette az állásomat is, ez az energia, amikor pont bepontosodott, mert nem voltam hajlandó belső munkát végezni, és az a helyzet, hogy ennek kapcsán kezdtem utána járni a dolgoknak, hogy ez meg mi okozta, tehát hogy mi történt ott, mert egyszerűen nem értettem, hogy hogyan történnek a dolgok, és most egy ilyen időszak következik, mondom, a 1972-től születettek vannak már soron, itt
71-72 kinél hogy, de akiknek ilyen nagyon nagy belső feszültségeik vannak, azoknál bizony lehetséges, hogy ez a befelé fordulás kényszere jelentkezik. Őnála is lehetséges egy ilyen energia, ezt most azért is mondom el, mert hogy itt az elhagyás, ez nem csak párkapcsolat elhagyás, hanem munkahely megszűnésére is vonatkozhat, hiszen a házasság, ha munkaviszonylatából nézem, akkor azt jelenteti, hogy van egy cégnél lévő munkahelynek a felbontása, megszüntetése, és annak a lelki traumáját is jelentheti, hogyha nem kifejezetten szerelmi oldalról nézem, és ettől teljesen oda van ez a személy. És mindenképpen kapcsolódik hozzád, mert legalábbis ő úgy gondolja, hogy miattad, vagy te neked a hatására, tehát a te hatásodra történnek ezek, pedig, mint mondom, igazából hát nem. Az égi energiák azok működnek, csak mivel keveset tudunk róla, ezért ezt nem vesszük figyelembe, hogy bizony ezt lehet, hogy nála is egy ilyen már korábban megtörtént Uránusz-Neptunusz szembenállás okozza, ami a belső munkára való kényszerítő energia. Ezért van az, hogy sokan elindulnak, hogy akkor hirtelen csak itt a YouTube előtt találják magukat. No, szóval ilyen is lehetséges, így a gondolataiban, bár ezt ő nem tudja, ez most csak nekem jutott eszembe, hogy ennek kapcsán, hogy így nem érti itt a lelki átalakulás és a belebetegedés következtében, ő nem érti, hogy mi történik. Nagyon össze van zavarodva. Na nézzük itt a betegséget. Hogy mi ez a zavarodás? Igen, tehát olyan váratlan lehetőségek, váratlan dolgok érkeztek az életébe, amelyek teljesen összezavarták, teljesen elbizonytalanították, úgy élte meg, mint szerencsétlenségek sorozatát, és valahogy hozzád köti. Lehet, hogy a ti találkozásotokat követően, bárha ez így történt, akkor ott tudni kell, hogy ti is azért találkoztatok, mert hogy ez a belső munkára való kényszerítésnek az egyik lehetséges megjelenése formája, ahogyan én ezt megállapítottam már így a sok-sok találkozás alkalmával. Na nézzük az utazást még, hogy mi ez hát a vágyait okolja, igen, a vágyait okolja, hogy ő most ilyen helyzetbe került veled és magával is, hogy mennyire vágyakozott utánad, és vágyakozik mind a mai napig, csak igyekszik ezt elbagatelizálni, elnyomni magában, és ezt a nagy fájdalmat éli meg közben, amit, mint mondom, ahhoz fűzi, vagyis ahhoz kapcsolja, hogy ő neki a párkapcsolatában, vagy a munkájában történtek nagy változások. Na nézzük még ezt a halált itt, hogy mi az, amit erről tudhatunk. Még hozzád kapcsolja, tehát hogy erről beszélnek itt a lapok, hogy a múltban, amikor ti találkoztatok, az egy nagyon-nagyon új élmény volt neki, nagyon más vagy, mint amihez ő hozzászokott, akiket ő korábban ismert, viszont ez a találkozáshoz, tehát azért mondom, hogy ehhez kapcsolja ő az ő benne végbe menő változásokat, de a háttérben szerintem biztosan nem ez van. És nem csak most történik, hanem történhetett ez már korábban is, nem csak most, hanem most nagyon, tehát ez az Uránusz-Neptunusz szembenállás, ez most azokra lesz hatással, akik korábban nem tették meg, mert korábban is voltak ilyen fényszögek, csak nem ilyen kényszerítő erejűek, hanem azok olyan finomabbak. És lehet, hogy ő például egy ilyen finomabbat él meg nehezebben, tehát nem csak a 70 környékén születettekről beszélek, hanem a fiatalabbakról is szó lehet. Ott is érvényes lehet ez az energia, csak más
más megnyilvánulásban, de ettől még ő érezheti ugyanolyan nehéznek, mint mondjuk akikről beszéltem. Na megnézzük, hogy egyébként milyen érzései vannak veled kapcsolatban, mit érez ő, mit érez ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatosan, mit érez ez a szeretett kedves a néző iránt, mit érez iránta, mit érez iránta. Hát nagyon nagy szenvedély, szinte betegesnek éli meg ezt a szenvedélyt, amit irántad érez. Nem is tudja elképzelni, hogy hogyan lehetséges ez. Hogyan van az, hogy ezt érzi irántad, és megint kijöttél, tehát amit ott az első kérdésnél boncolgattam, az hát úgy tűnik, hogy rólad szólt. Tehát, hogy itt azt gondolja, állandóan ezen gondolja, hogy megbabonáztat, hogy valamit csináltál vele, mert ő olyan vágyakozást él meg irántad, ami nem normális, ami nem lehet, az csak úgy magától nem lehetséges, hogyha itt nincsen a háttérben babona, pedig el kell, hogy mondjam, hogy amikor nagyon sokan azt mondják, hogy megbabonáztam, meg kötést kért rá, meg átkot, meg mindenféle, a legtöbb esetben semmi ilyen nincs a háttérben, hanem az embereknek a saját belső megélésük az, ami akadályozza a problémák megoldását, és egyszerűbb, és ez megint az a kategória, hogy egyszerűbb ilyenekre ráfogni, mint hogy nekiálljak és én magam végezek belső munkát, esélyt adva arra, hogyha én dolgozok magamon, akkor a másik személynek is segítek. Ehelyett inkább utálkozás, meg gyűlölközés van, meg hogy a másik az átkot tesz rá, de én ebben azért nem hiszek, mert sok oldást csináltam, és nagyon kevésszer találkoztam valódi átokkal, valódi olyan kötéssel, ami nehéz volt, sokkal inkább volt ez a belső megélésnek a haraggal és indulattal megtoldott ereje, és az se kellemes, de a kettő nagyon-nagyon más. Én biztos, hogy az egyiknél napokig rosszul voltam, mert felkészületlenül ért, amikor rendes átokkal találkozik az ember, de amikor csak ilyen átoknak nevezett akármiket oldottunk, akkor tulajdonképpen az sokkal-sokkal könnyebb annak az oldása, és innen tudom, vagy gondolom azt, hogy amit így gondolunk, hogy átkot meg kötés van rajta, azt az a másik hibája, de csak hárítás. Nézzük itt a szerencsétlenséget megint. Hát ez csak fokozza. Tehát amit mondtam, hogy az érzéseiben te az irántad való szenvedélye az elmondhatatlan, hogy mit érez, és ő ezzel nem is tud mit kezdeni, és a gondolatait is ez köti le állandóan a vágyan. Na nézzük még a betegséget. Itt azt gondolom, hogy az első kérdésnél ezek jöttek ki nagyjából, tehát, hogy itt az akadályozó tényező az lehet, mint mondtam, ott második variációként egy olyan személy, aki eddig meghatározta az ő kapcsolódásról, párkapcsolatról elfogadott véleményét, és az, hogy hogyan, vagy mit is jelent az, mit jelent egyáltalán párkapcsolatban lenni, élni, és ez akadályozza azt, hogy ő tulajdonképpen ezt a nagyon mély érzését, amit irányodba érez, azt meg is tudja élni. Pont amit az első kérdésnél elmondtam, hogy micsoda nagy küzdelmet folytat ő magában, és
ez az, ami itt megnyilvánult. Na megnézzük akkor, hogy hogyan alakul a kettőtök kapcsolata, mire számíthat a néző ettől a szeretett kedvestől, mire számíthat tőle, mire számíthat a néző ettől a szeretett kedvestől a következő néhány napban, egy hétben, mire számíthat tőle, mire számíthat. Továbbra is megmarad abban a dilemmában, amit az elején részleteztem, súlyos lelki terhekkel, megtűzdelve, de az az igazság, hogy amikor valakinek ez van feladatként, életfeladatként kijelölve, akkor ezen muszáj keresztül mennie, illetve hát a másik véglet az, hogy akkor befejezi ezt az inkarnációt, aztán akkor megy egy újabb kísérletre, de itt most arról beszélnek a lapok, hogy a következő néhány napban tulajdonképpen marad ez a jelenlegi bizonytalan energia. Ha nézzük itt az örvendezést, lehetséges, hogy olyan látszattevékenységekbe menekül, ami tényleg csak látszat, ami nem hoz neki se örömöt, se semmit valójában, illetve egyeseknél a függőségeibe menekül, mert hogy nem bír megbirkózni ezzel. Na nézzük még a levelet, hogy mi ez a levél itt. Lehetséges, hogy egyeseknél nagyon is elgondolkodik azon, hogy hogyan lehetne a kettőtök kapcsolatát szorosabbra fűzni. Nem azt mondom, hogy fog erről beszélni, de mindenképpen azt mutatják itt az alátámasztó lapok, hogy ő ezen nagyon mélyen elgondolkodik, és egy újabb és újabb lehetőségeket keres arra, hogy hogyan tudnátok ti. Tehát, mint mondtam, az egyik esetben az történik, hogy egyik csoport, vagy a nézők egyik csoportjánál, hogy elmenekül a probléma elől, és akkor bulizik, és függőségek, ital, drog, szóval, hogy elmenekül, például altató is, az is ebbe tartozik ilyenkor, amikor elmenekül, hogy inkább akkor beaszok, és akkor átalszom a világot, ez sem oldja meg a problémát, csak elodázom vele. A másik esetben viszont gondolkodik, és agyal, és azon töri az eszét, hogy hogyan tudnátok ti ezentúl jobban kapcsolódni egymáshoz. Ez az, amit látok a szeretett kedvessel kapcsolatosan. Köszönöm, hogy itt vagytok és nézitek a videót, és a lájkot, a feliratkozást, a kommenteket is köszönöm mindenkinek, hogyha megírjátok, hogy hogyan érint benneteket, hogy hasznos-e számotokra. Még a mai nap van lehetőség arra, hogy egyéni konzultációra most jelentkezzetek ebbe a hónapba, és utána akkor lezárul, következő hónap közepéig megint ez a lehetőség, és azt meg tudjátok a leírásban található linken tenni, illetve tudtok nekem írni, hogyha valami olyan személyes kérdésetek van, amivel kapcsolatosan keresnétek, az is ott van a leírásban, és a figyelmetekbe ajánlom, hogy a leírásban oda tettem a személyes élő találkozók, a nő nézők számára élő találkozó időpontjait is, meg a regisztrációs linket. Lehet regisztrálni már most, de aki nem, amit találkozunk, addig minden jót kívánok, sziasztok!